Tamási Áron, Világ és holdvilág. Nálunk a föld és az élet hegyei között nem egészen olyan a világ, mint a gazdag és szabályos népeknél. Már a nap is úgy alkonyodik mindig, mintha először csinálná. A Kandi-hegyek között már este felé összedugja az ég és a föld a fejét, és az alkonyat minden árnyalatára tervet csinálnak ketten. Majd a völgyekben és a bukkanó utakon elindul lebegve a barangó fuvalom. Télen különösen. Azon a napon is így érkezett meg, megelőzve az időt és tele cselvetéssel az otthonos alkonyati fuvalom. Először a fákat és a varjakat hódoltatta meg, majd óvatos borulattal a külső város elgyengült utcáit szállotta meg. Utolsónak a fogadó adta meg magát. De tehette is ez a fogadó, mert fehérre meszelt falakkal küzdött, mint széles, villogó kardokkal, s nagy havas tetővel, akár egy óriási patyolatbuzogánnyal. És eme fegyverei mellett még fortios, öreg harcos is volt a fogadó, hiszen nagyapáink is olyannak ismerték, amilyen jelenleg. Akkor is úgy állt a küküllő partján, ahogy most, vagyis egy kicsit megbillenve és hegyes sapkában, mintha éppen nótára akarna gyújtani, hogy együtt énekeljen a székelyekkel, akik ugyancsak úgy ülnek benne, egy kicsit megbillenve és nagy hegyes sapkában. Csendben és elszántan folyt hát a harc, az idő és a fogadó között. Folyt egy ideig. Nem sokára azonban a fogadót megragadta az alkonyat, szorító öleléssel kereken az eresz alatt. Majd az eresz alól meghódította a falakat, és diadalmasan lopakodott a tető felé. Aztán leborította a derengő homállyal, s mindjárt a fogadó után homályba borította azt a két pejlovat is, amely módos, falusi szekérbe fogva ott állt a korcsmaház előtt. Szénával volt tele a szekérdereka, s urasszüléssel díszlett elől. Maguk a lovak pedig tarka pokróc alatt engedelmesen várakoztak. A gazda nyilván bent volt a fogadóban, hogy itt dogáljon talán a cimborákkal. De az is lehet, hogy hirtelen és igaztalanul szólik, mert éppen abban a pillantásban feltetszett egy ember, amint az úton és a híd irányából a szekér felé ereszkedett a vastag alkonyatban. Sovány, falusi ember volt, mókára hajlamos arccal, s láthatólag elég koros is már. A ruházata igen szegényesnek tetszett, abban a nagy hidegben, s egykedvű volt mozgása is. Mintha a télhaván és a felbukkanó holdon kívül egyben nem lett volna. De a jelek szerint mégis ő lehetett nyilván a gazda, mert egyenesen odament a módos szekérhez, amit fürkészve körbejárt, majd belenézett a szekér derekába is. Utána megmozgatta az ülést, és mintha ismerősök gyanán köszöntötte volna a lovakat is. Utána elgondolkozott egy kicsit, majd felzúsan topogott a havon, az élesedő téli hidegben. Aztán hirtelen megindult a fogadó felé, és belépett az ajtón. Bizonyosan inni akart egy-két pohárral, mielőtt útnak indul hazafelé a szekérrel.